Köszöntöm kedves nézőinket! Mai témánk a turizmus, illetve a turisztikai bizottság munkája. Köszöntöm Márti Lajos urat, a bizottság elnökét. Köszöntöm én is a nézőket. Szervusz Lajos! Én azt javaslom, hogy először beszéljünk arról, hogy milyen témákkal szokott foglalkozni a ti kis bizottságotok. A turisztikai bizottság az önkormányzat egyik szakbizottsága, és miután Hajdúszoboszló a turizmusra épül, és valószínűleg a jövőjét is ez fogja meghatározni, nyilván célszerű és okszerű, hogy legyen önálló turisztikai bizottsága. A bizottság ugyan nem szakemberekből áll, hanem önkormányzati képviselőkből és nyilván külsős tagokból, de megpróbál minden döntésében, minden állásfoglalásában szakemberként, szakbizottságként viselkedni, és hogy ezt a szakmai jelleget tovább erősítsük, én még az előző ciklusban meghonosítottam azt a módszert, hogy a turisztikai bizottság minden ülésére meghívom a fő vonzerünk, a Hungarospa ZRT vezérigazgatóját, a Fizető Vendéglátók Egyesületének az elnökét, és hát a Vendéglátók Egyesülete korábbi elnökét, mióta én vagyok, nyilván ezt nem kell megtennem, de ezzel is próbáljuk a szakmaiságát az ott meghozott döntéseknek növelni. Mik szerepelnek fókuszban? Tehát miket tűztök napirendre? Ugye a bizottságnak két éves kerete van, ez a városmarketing keret és a turisztikai célkeret. A városmarketing keret az 24 millió forintos éves keretösszeg, a turisztikai célkeret 9 millió forint. Mint ahogy a nevében is benne van, a városmarketing keret alapvetően a város turisztikai pozícionálását és a marketing akcióit hivatott szolgálni. Ám mióta két éve a TDM szervezetünket létrehoztuk, a Hajdúszoboszlói Turisztikai Nonprofit Kft-t, alapvetően az operatív munka áthelyeződött a Kft-hez, viszont mivel az elsőkörös TDM pályázatokban marketing aktivitásra nem lehetett pályázni, igazából ez egy olyan szervezet, amelyik, hogyha valamilyen pénzügyi keretet nem biztosítanánk számára, nem nagyon tudná feladatát ellátni. Ezért aztán a bizottság által kezelt városmarketing keret 24 millió forintos összegének a nagy része, mint egy 18,5 millió forint, az év során átkerül a TDM Kft-hez feladatfinanszírozás elvét követve. Tehát ez úgy néz ki, hogy a TDM szervezet egy éves marketing tervet benyújt a bizottsághoz, majd a bizottság ezt megtárgyalja, és valamennyi marketing akcióját, valamennyi aktivitását külön megcímkézi. Ezt a bizottság véleményezi, és amennyiben egyetért vele, akkor ezt az éves keretet rendelkezésre bocsátja. Természetesen utólagos elszámolással, tehát a TDM szervezetnek, a Nonprofit Kft-nek utólag be kell számolni arról, hogy ezt az összeget hogyan, milyen módon és milyen hatékonysággal költötte el. Ez mit jelent a TDM működése? Tehát 18 millió forint a 24-hez képest az egy jelentős arány, tehát a korábbi turisztikai referens munkája akkor átalakult, jól gondolom? Igen, nincs is már turisztikai referensünk. Aki korábban turisztikai referens volt, igazából most már hivatali ügyeket intéz, tehát a bizottság hivatali működésével van elfoglalva, illetve sajtókapcsolatokkal, testvérvárosi kapcsolatokkal, és hát némely kiállításom, miután az Enikő románul nagyon jól beszél, alapvetően a román kiállításokon képviseli a várost. Tehát a TDM teljesen eltette ezt a szerepkört. A keretetek 33 millió forintból áll egyébként egészét tekintve, egy kisebb részét egy másik célkeret képezi. Igen, ugye 18 millió 300 ezer forint az, ami átkerül 2012-ben a TDM Kft-hez. Ugye ezen kívül költünk még egyéb marketing feladatokra, testvérvárosi kapcsolatokra, és olyan, hát az elmúlt években gyakorlatilag rendszeresen előforduló eseményekre, amik a város életében fontosak. A másik keretünk a turisztikai célkeret, mint ahogy a nevében is benne van, alapvetően meghatározott célokra
történt elkülönítésre. Ennek egy része, 5 millió forint, hivatott azt a célt szolgálni, hogy azok a programgazdák, civil szervezetek, magánszemélyek, intézmények, akik a költségvetés fősorából nem tudnak részesedni, ugyanakkor a város turisztikai életében meghatározó szereppel, tevékenységgel bírnak, azok ebből a támogatási keretből, pályázati struktúrában részesülhetnek. A működése vagy a programokra elsősorban? Alapvetően programokra. A működést mi nem szeretnénk finanszírozni, mi a turisztikai aktivitást szeretnénk támogatni, de ennek lehet sokféle szintere. Ez lehet programszervezés, lehet kiadvány, készítés, turisztikai egyéb események szervezése. Mi azt szeretnénk támogatni, hogy lehetőleg rendszeres jelleggel és hát civil szervezetek által olyan plusz hozzáadott érték teremtődjön a városban lehetőleg a turisztikai szezonon kívüli időszakban, amelyik szervesen be tud épülni a város kínálatába, és valami újat hoz a korábbiakhoz képest. Úgy tudom, hogy a pályázati rendszer ezértől lép érvénybe. Igen, ugye az önkormányzati rendelet is módosításra került. Egységes szempontok szerint lehet önkormányzati forráshoz hozzájutni az idén. Ugye a turisztikai bizottság korábban egyedi igényeket bírált el, most itt is a pályázati struktúra fog ettől az évtől élni. Tehát a civil alaphoz és a kulturális és sport alaphoz hasonlóan fog működni. Így van. Te nem csak bizottsági elnök vagy, hanem természetesen önkormányzati képviselő is a fizetővel, vagy bocsánat, a Vendéglátó Egyesület tagja volt annak a civil együttműködésnek, amelynek révén bejutottál a képviselőtestületbe. Egy egész évet tudhatsz magad után a mostani ciklusból képviselőként. Hogyan tekintesz vissza erre az időszakra? Miután ugye az előző ciklusban is képviselő voltam már, azért a véleményem és a tapasztalataim azért hosszabb távra nyúlnak vissza. Én amikor ismét képviselő lettem, és összeállt az új, most már kisebb létszámú testület, néhány ülés után azt mondtam, hogy hát mintha ez jobb lenne. Egyrészt hamarabb végzünk a témákkal, kevesebben vagyunk, célirányosabb, hatékonyabb munkát lehet végezni. Ugyanakkor az elmúlt időszak azért azt is megmutatta számomra, hogy hasonlóan az országos politikához igazából itt helyben Hajdúszoboszlón is polarizálódott a képviselőtestület és a testületet alkotó képviselők, pártok és civil szervezetek. Úgyhogy az a cél, amit én civilként annak idején, illetve a szervezetünk kitűzött maga elé, hogy a városi ügyekkel való foglalkozás az ne politizálás legyen, hanem közéletiség, azt sajnos nem sikerült megvalósítani, és már látom, hogy nagyon nehéz lesz megvalósítani, de nem azért, mert ezért mi nem akarunk tenni, hanem egyszerűen a mai magyar társadalom így rendezkedik be, így ilyen módon kódolva tudja az üzeneteket fogadni, és hát sajnos egy kisvárosban, mint amilyen Hajdúszoboszló is, a politika gyakorlatilag átitat mindent. Én ezen nem értek egyet, de sodródok vele. Tehát itt most a pártpolitikára gondolsz, igen, és nem a helyi politizálásra, tehát igen, az önkormányzati politikára. Számomra változatlan az önkormányzatiság, az nem politizálás, az közéletiség. Én a saját munkámat is megpróbálom ennek megfelelően vinni, és ennek rendelem alá. Ugyanakkor azt is lehet látni, hogy civilként az ember bár ki tud állni markánsan ügyek, elvek és aktivitások mellett, de a cselekvő képessége az korlátozott, ugyanis hát ma minden a pártokra van alapvetően kódolva, még a helyi önkormányzatokban is sajnos. Én gondolom, hogy elsősorban a szakmádra, a turizmusra fókuszálsz az önkormányzati munkában is. Igen, hát egy önkormányzati képviselőnek nyilván számos kérdésben állást kell foglalnia, döntenie kell, igent vagy nemet kell a testületi üléseken nyomnia, de hát ez nem azt jelenti, hogy mindenki mindenhez ért. Én
vállalom, hogy több olyan városi ügy van, amire ugyan van már rálátásom, de alapvetően nem vagyok szakértője. Én ezekben az ügyekben nem is szeretem magam kifejezetten exponálni, bár nyilván van véleményem. Én alapvetően turisztikai szakembernek tartom magam, és ilyen módon azt gondolom, hogy azzal tudok hozzájárulni a város eredményes működéséhez és az itt élők jobb életéhez, hogyha azzal foglalkozom, amihez értek. Jelesül a turizmushoz, és én el is foglalom magam a turizmus ügyével. Több mint 20 éve dolgozok ezen a területen itt a városban. Én azt gondolom, hogy van rálátásom már erre a területre, és mint a Vendéglátók Egyesületének az elnöke, a turisztikai szolgáltatók véleményét, munkájukat is látom, és hát tudom közvetíteni a döntéshozók felé. Eredményes folytatást kívánok neked, és köszönöm szépen, hogy befáradtál. Köszönöm szépen én is.